NATO csúcs. Rendkívüli csúcstalálkozón vettek részt Brüsszelben az Észak-Atlanti Szövetség szervezetének tagállamai annak érdekében, hogy megerősítsék a készültséget a keleti szárnyon. Nem valószínű, hogy átterjed a NATO-ra, de hosszú háborúra lehet számítani Ukrajnában, véli szakértőnk. Felmérés. Az Országos Statisztikai Intézet közé tette az első adatokat a tavalyi mezőgazdasági felmérésről. Mint kiderült, több adatban is csökkenési tendencia tapasztalható. Környezetvédelem. A folyóban úszó hulladékot összegyűjtő szerkezetet helyeztek üzembe Nagyváradnál a Sebeskörösön. A közeljövőben további hetet üzemelnek be. Az igazi megoldás azonban az lenne, ha nem szemetelnénk. Köszöntöm Önöket a híradóban! Elhúzódik az orosz-ukrán háború, a keleti tartományok valószínűleg Oroszországhoz kerülnek, a konfliktus átterjedésének reális veszélye azonban csak a moldovai köztársaság esetében merülhet fel, véli Muradin János történész. Az egyetemi oktató híradónknak úgy nyilatkozott, valószerűtlen, hogy a konfliktus átterjedjen a NATO tagállamokra. Sajnos nincsenek túl jó kilátásaink, az ukrajnai konfliktus rövid távú megoldása nem valószínű. Elhúzódó, hosszan tartó válságra számíthatunk, értékelt híradónknak dr. Muradin János Kristóf történész. A Sapientia MTech kolozsvári karának oktatója szerint valószínűtlen, hogy a háború után visszaáll a régi ukrán állam. A keleti tartományok, Donyeck és Luhanszk valószínűleg az orosz államhoz csatlakoznak, ugyanakkor az orosz fél nem fogja feladni az elfoglalt területeket, az Azovi-tenger partvidékét, és nincs kizárva, hogy Mariupol sem, amely napokon belül elesik. A szakértő valószínűtlennek tartja a NATO beavatkozását, a nagyhatalmaknak ugyanis nem érdeke, hogy Oroszországgal katonai összecsapás alakuljon ki. Én azt tartom a legvalószínűbbnek, hogy a nyugati ukrán területek megmaradnak egyfajta függetlenségbe, semlegességbe akár, de a legjobb forgatókönyv talán az lehet hosszú távon, hogy a nyugati ukrán területeket tudják majd csatlakoztatni az Európai Unióhoz és a NATO-hoz. Ukrajna keleti fele viszont sajnos nagyon valószínű, hogy orosz fennhatóság alá kerül. A konfliktus átterjedésének reális veszélye csak a moldovai köztársaság esetében merülhet fel a transznisztriai régió miatt, és ez is csak akkor következhet be, ha az orosz hadsereg Odesszát is elfoglalva meg tudja közelíteni a transznisztriai területeket, így a moldovai köztársaságot vélte. A szakértő valószínűtlennek tartja, hogy a konfliktus tovább terjedjen NATO tagállamok, így akár Románia, Magyarország vagy Lengyelország irányába, hiszen Oroszországnak sem érdeke, hogy közvetlenül konfrontálódjon a NATO-val. Az atomháború veszélye is valószerűtlen, hangsúlyozta. Jóvá hagyta a NATO a romániai harccsoport megalakulását, jelentette be Klaus Johannis államfő az Észak-Atlanti Szerződés Szervezetének brüsszeli rendkívüli csúcs találkozóján. Az államelnök ismételten hangsúlyozta a keleti szárny megerősítésének fontosságát. Klaus Johannis az Észak-Atlanti Szerződés Szervezetének rendkívüli csúcs találkozóján vesz részt Brüsszelben, amelynek napirendjén az orosz-ukrán háború okozta kihívások és válaszlépések szerepelnek. Az államfő elmondta, a keleti szárny megerősítése fegyveres erők telepítésével és azok modern felszereltségével érhető el. Egy fontos lépést meg is tettek már ez irányba, fogalmazott Johannis. A veszte foarte bună. Van egy nagyon jó hírünk, biztosan már értesültek róla, Jens Stoltenberg korábbi nyilatkozatából is, a NATO jóváhagyta a Romániába telepítendő harccsoport megalakítását. Arról a harccsoportról van szó, amelyet mi kértünk, és reménykedtünk abban, hogy hamarosan meg is alakul, és lám, ez meg is történt. Ez a harccsoport francia parancsnokság alatt működik majd, és további egyeztetések során kiderül, hogy mely államok küldenek még katonákat Romániába. Örülök, hogy ilyen gyorsan megvalósult ez a projekt. Az államelnök az ukrajnai háború kapcsán ismét hangsúlyozta, hogy Románia nincs veszélyben, a romániai lakosságnak nem kell félnie, mert, mint fogalmazott, a valaha létezett legnagyobb és legerősebb védelmi szövetség részei vagyunk. Több találkozón is részt vett szerdán Brüsszelben Kelemen Hunor, az RMDS szövetségi elnöke. Egyeztetett Manfred Weberrel, az Európai Parlament néppárti frakció vezetőjével, és Antonio López Isturizzal, az Európai Néppárt főtitkárával. Kifejtette, már most el kell kezdeni gondolkodni a háború utáni gazdasági, politikai és biztonságpolitikai kihívásokról.
Roberta Metsolának, az Európai Parlament elnökének megköszönte, hogy támogatta a Minority Safe Pack kisebbségvédelmi kezdeményezést. Michael Gallerrel, az Európai Néppárt külügyi szakmai vezetőjével és David McAllisterrel arról tanácskoztak, hogy miként tudja magát függetleníteni az Európai Unió az orosz gáztól és olajtól. Mindannyian egyetértettek abban, hogy sem az EU, sem a NATO nem lehet közvetlenül része a háborúnak. Támogató intézkedéseket fogadott el a kormány az ukrajnai menekülteket befogadók számára. A részletekről a kormányülést követő sajtótájékoztatón számolt be a kormány szóvívő. Az ukrajnai menekülteket otthonukba befogadó román állampolgároknak minden menekült személy után napi 20 lejt megtérít az állam az étkezési költségekből és 50 lejt a szállás költségekből. A vonatkozó sürgősségi rendeletet szerdán fogadta el a kormány. Ezeket a pénzösszegeket tehát megkapják azok a magánszemélyek, önkéntesek, romániaiak, akik anélkül, hogy megvárták volna, hogy a hatóság egy ilyen jellegű intézkedést hozzon, már az orosz agresszió első napjaiban befogadták lakásaikba az ukrán menekülteket, az ukrán szomszédainkat és barátainkat. Az ukrajnai háború elől Romániában menekülőket elszállásoló magánszemélyek költségeit a megyei katasztrófavédelmi felügyelőségek költségvetéséből térítik meg. Az állami menekült szállások esetében elszállásolásra napi 50 lejes keretet, a szállodákban lakó menekültek elszállásolására pedig napi 100 lejes keretet biztosít az állam. Idén is folytatódik az első ház program, az erre vonatkozó sürgősségi kormányrendeletet megszavazta a képviselőház. Az újház program keretében kedvezményes, lejalapú hitelt kínálnak azoknak, akik saját otthont kívánnak vásárolni. A kölcsönt az állam garantálja. A kormány korábban sürgősségi rendelettel szabályozta a programot, amely idén 1,5 milliárd lejes hitelkerettel gazdálkodik. Elsőházként a szenátus azonban elutasította a tervezetet, de a döntő fórum az ügyben a képviselőház volt, amely ma rából intott a jogszabályra. Amennyiben a képviselőház is elutasította volna, azzal játszottunk volna, hogy gyakorlatilag az újház program, amely különben már működik a sürgősségi kormányhatalmazat elfogadásától, az leállt volna. Visszatértünk volna egy előző verzióra, ami egy mélyen szociális töltetű, gyakorlatilag csak azok a családok kaphattak volna államilag garantált bankhitelt, amelyek 4500 lej alatt keresnek, amennyiben nincs gyerekük, illetve 7000 lej alatt keresnek, amennyiben van gyerekük. Iden is azok a magánszemélyek vehetik igénybe a kedvezményes lakásvásárlási program kínálta lehetőségeket, akiknek a nevén nincs ingatlan, illetve olyan lakással rendelkeznek, amely 50 négyzetméternél kisebb. A kedvezményezett a vásárolt lakást pedig 5 évig nem adhatja el. A hitelt igénylőknek őrésszel is kell rendelkezniük, amit előlegként fizetnek be. Amennyiben az ingatlan értéke nem haladja meg a 70 ezer eurót, akkor az előleg 5%. 70 ezer és 140 ezer euró között 15% előleget kell befizetni. A jogszabály egy új kikötést is bevezet. A kedvezményezettek kötelesek lesznek a garantált finanszírozási időtartamára, a hitelezők saját belső szabályaival összhangban teljes kockázatra szóló biztosítást kötni. Megkezdhetik a vakációs utalványok kiosztását a közalkalmazottaknak. A kormány ugyanis jóváhagyta a vonatkozó jogszabályt. A részletekről Daniel Cadario turisztikai tárcavezető számolt be. Ismét kaphatnak vakációs utalványokat a közalkalmazottak, miután egy évvel korábban a kormány visszavágta a költségvetésből a szükséges pénzforrást. 2021-ben ezzel az intézkedéssel az állam hozzávetőlegesen 1 milliárd 700 millió lejt spórolt meg, a döntését pedig azzal indokolta, hogy tartani kívánja az akkori céldeficitet. Idén ismét van pénzügyi fedezet a vakációs utalványokra, jelentette be a turisztikai miniszter. A minisztérium meghozott minden szükséges intézkedést, és arra bátorítom a közintézményeket, hogy kezdjék el kibocsátani a vakációs utalványokat. Megvan a törvényes keret, a költségvetésben el vannak különítve az összegek, ugyanakkor a magánszféra vállalkozóit is arra bátorítom, hogy adjanak vakációs utalványokat az alkalmazottaik számára. Hozzátette, az így kiutalt összegekre nem kell társadalombiztosítási járulékot fizetni, emellett még a nyereségadóból is leírhatók. Ez segíthet megtartani az alkalmazottakat és fellendítheti a turizmust is, fogalmazott Cadario. Egy alkalmazottnak egyébként évente legtöbb 6 minimálbérnek megfelelő összértékű vakációs utalványt lehet biztosítani. Nobel békedíjra terjesztette fel Böjte Csaba, ferences szerzetest, Kásler Miklós, a Budapesti Emberi Erőforrások Minisztériumának vezetője.
A magyar politikus közösségi oldalán úgy fogalmazott, Csaba testvér az immáron több mint 3 évtizedes humanitárius tevékenységével lebontotta a Kelet-Közép-Európában élő nemzetiségek közötti falakat, egyszerre példaként és jó gyakorlatként is szolgál az egész emberiség számára. Az által alapított Dévai Szent Ferenc Alapítvány 26 bentlakásos intézményben több mint 2500 gyermekről gondoskodik. Ezzel a misszióval Böjte Csaba olyan új szemléletet teremtett, amely a békés egymás mellett élésre sarkalja az ott élőket, így minden bizonnyal megérdemelné a Nobel békedíjat. A jelöléseket az adott év január 31-éig fogadják, az utána érkező jelöléseket már csak a következő esztendőben veszik figyelembe, így Böjte Csaba jelölése jövő évben kerülhet majd a bizottság asztalára. A 2020-as mezőgazdasági felmérés első eredményei azt mutatják, hogy a mezőgazdasági üzemek száma 10 év alatt több mint 25%-kal, míg a mezőgazdasági hasznosítású terület körülbelül 4%-kal csökkent. A haszonállatok állománya is jelentősen megfogyatkozott, növekedett viszont a juh és kecskefélék száma. Az Országos Statisztikai Intézet ismertette az első adatokat a 2020-ban elvégzett mezőgazdasági felmérésről. Romániában tavaly 2.887.000 mezőgazdasági üzem működött, amelyek 12,8 millió hektáron gazdálkodtak. Az adatok szerint a mezőgazdasági üzemek száma és a mezőgazdasági hasznosítású terület is folyamatosan csökken. Aurel Simeon államtitkár szerint az adatok irányt is mutatnak. A mezőgazdasági minisztérium és az Európai Bizottság közös agrárpolitikáról konzultál. Az összeírásból származó információk hasznosak lesznek Románia agrárpolitikában való részvételének értékeléséhez, valamint az európai és nemzeti alapokból finanszírozott politikák mennyiségének és kidolgozásának értékeléséhez. A mezőgazdasági üzemek számának csökkenése ugyanakkor nem feltétlenül negatív fejlemény, hiszen jelentősen csökkent az 1 hektárnál kisebb felületet megművelők száma. Tavaly 488.000-rel kevesebbet írtak össze, mint 2010-ben. Ezek közül a legtöbb 0,1 hektárnál kisebb területtel rendelkezett. A legfontosabb termények a közönséges búza, a kukorica, a napraforgó és a repce voltak. Ezek teszik ki a szántóföldeken termesztett kultúrák 73%-át. A folyóban úszó hulladékot összegyűjtő szerkezetet helyeztek üzembe Nagyváradnál a Sebeskörösön, jelentette be Táncos Barna környezetvédelmi miniszter. A minisztérium a jövőben további 7 berendezést telepít az ország nyugati határmentére, a Szamosok és a Körösök medencéjébe. Folyami hulladékmentesítő szerkezeteket szerel fel Romániában a Környezetvédelmi Minisztérium a román-magyar határszakasz mentén, hogy megelőzzék a magyarországi folyók szennyezését, miután az elmúlt években többször jelentős mennyiségű hulladék jutott át a határon a Romániából érkező folyókon. Az elsőt tavaly sikerült elhelyezni a Bihar megyei Tulkán, szerdán pedig egy újabbat üzemeltek be Nagyváradnál a Sebeskörösön. Ezt a munkát kezdtük el a tavaly, és tulajdonképpen egy integrált hulladékmentesítő rendszert telepítünk az egész nyugati határ mentén, azokra a folyókra, amelyeken eddig átjutott a hulladék a magyar félhez. Az integrált rendszernek 10 pontját jelöltük ki, 10 ponton telepítünk olyan berendezéseket, szerkezeteket, amelyel legyűjtik az úszadékot a víz felszínéről. Elmondta, a víztisztító szerkezet a folyón érkező hulladékot egy mozgatható kar révén állítja meg, és egy gyűjtőtartályba irányítja. Utóbb a hulladékot újra hasznosítják. A most átadott hulladékmentesítőhöz hasonlót telepítenek a következő 2 hónapban a Szamoson is. A román vízügyi hatóság pedig további 7-nek a tervét készítette elő, ebből 4-et a Szamosok medencéjében, 3-at pedig a Körösök medencéjében helyeznek el. Hangsúlyozta ugyanakkor, hogy a szűrőberendezések önmagukban nem szüntetik meg a szennyezés forrását, tehát annak a legjobb módja, hogy a folyóinkból végleg eltüntessük a hulladékot, a szemetelés megelőzése lenne. Maros megyében eddig körülbelül 30.000 állampolgár töltötte ki a kérdőívet a népszámlálás első online fázisában. Egyre többen keresik fel az önkormányzatok által kialakított összeíró pontokat is, ezért Marosvásárhely központjában új pontot nyitottak.
Ezentúl a marosvásárhelyi Volt Művész moziban is fogadják azokat, akik egyénileg töltenék ki a népszámlálási kérdőívet, de nincs megfelelő eszközük, vagy nehezebben boldogulnak az internet vagy adatlapok világában. Ezzel együtt immár 10 összeírópont működik Marosvásárhelyen. A jelenlegi adatok szerint eddig körülbelül 6000 személy töltötte ki az online kérdőívet Marosvásárhelyen, ebből körülbelül 1000-en fordultak a 10 összeírópont egyikéhez. Úgy vettük észre, hogy, vagyis hát a számok azt mutatják, hogy komolyabb érdeklődés a november hétben van, a Kövesdombon gyűlnek szépen az adatlapok, illetve hát a Hidegvölgyben az egy teljesen külön szektor, ott van egy összeírópont, és ott is szépen gyűlnek az adatok. Reméljük, hogy ahogy az időjárás is velünk tart, az emberek bátrabban fordulnak hozzánk. Most már, mint említettem, a platform is működik, az igazolást is ki lehet váltani, tehát szabadnapot is tudunk biztosítani. További központok kialakításán is dolgoznak, tette hozzá. Azok, akik március 14-e és május 15-e között nem élnek az online kérdőív kitöltésének lehetőségével, őket a lakásukban keresik majd fel a népszámláló biztosok a második szakaszban, május 16-a és július 17-e között. Marosvásárhelyen 121 biztosra lesz szükség, erre április 17-ig várják a jelentkezőket. A minden ágazatot érintő digitális átállás kérdéseire összpontosít az Erdélyi Magyar Digitális Napok Marosvásárhelyi esemény. A ma és holnap zajló konferencia meghívottjai, helyi vállalkozók és közszereplők, illetve a Kárpát-medencei szakmai szervezetek képviselői sokrétűen közelítik meg a digitalizáció kérdését. Az Erdélyi Magyar Digitális Napokon a Marosvásárhelyi Kultúrpalotában terítékre kerül a digitális agrárium, illetve a külhoni magyar vállalkozások klaszteresedésének kérdése, akárcsak az adatok, a drónok, a robotika és a hálózatok területe. A digitális jólétprogram harmadik állomásaként jelentkező rendezvényt az IT Plus klaszterrel és a CELT Közép-Európai Gazdaságfejlesztési Hálózat Nonprofit Kft-vel közösen szervezik. A digitális jólétprogram különböző megközelítéseit tennék elérhetővé a külhoni magyar területeken élő magyar közösségek számára. Először elindultunk úgy, hogy támogattunk különböző határon túli rendezvényeket, illetőleg nagyon sok határon túli szakértőt, vállalkozást, pedagógust hívtuk meg magyarországi rendezvényekre. De azt láttuk, hogy a helyzet érett, most főleg így, hogy most már lassan kijövünk a pandémiából, hogy jöjjünk össze itt helyben, adott esetben Marosvásárhelyen a Kultúrpalotában. A digitális jólétprogram Marosvásárhelyi irodájának vezetője Besenyei Sarolta elmondta, az immár minden területet érintő digitalizáció fontosságára kívánják felhívni az erdélyi magyar társadalom figyelmét. Külön kihangsúlyoznánk a rendezvény keretén belül a klaszteresedés fontosságát, és ezért egyik fő célja a rendezvénynek, hogy egy kárpát-medencei digitális klaszter hálózatban gondolkozzunk kárpát-medencei magyarokként. A koronavírus járvány kedvező hozadékaként az emberek, az adminisztráció, a közigazgatás is felfedezte az online világot, de bőven van még tennivaló, mert Nyugat-Európától még messze állunk, hangzott el az eseményen. Felcsíki receptgyűjtő körutat tesznek a 100 széki recept sorozat készítői. Az igényes, kortörténeti kiadványnak is beillő receptkönyveknek eddig 3 kötete készült el. A gyergyószéki, az erdővidéki, valamint a Barót testvérvárosáé, a magyarországi Dabasi. Barótnak a testvérvárosa Dabas. Amikor meglátták ezt az erdővidékit, azt mondták, nekik is kell egy ilyen. Így már 3 régió receptes könyve készen van, lehet olvasni, főzni belőle a helyi jellegzetességeket. Most készül a sepsi széki és a kérdi széki kiadvány, előkészületben a sepsi Szentgyörgyi és a 3 széki férfias receptkönyv. Többen jelezték ugyanis, hogy a férfiak is tudnak főzni, így a 103 széki ételrecept férfiasan kiadvány is elkészül. Valószínű többféle tojásrántott a hagymatokány és egybe hús recepttel, teszi hozzá halkan a szerkesztő. Van egy kicska fokhagyma is. Az ebéd hozzávalóit rendezik a fotóhoz Csíkszép vízen. A háziasszony őrmény ragut főz. Én ilyen ételre kaptam felkérést, mivel Szép víz őrmény gyökerekkel is rendelkezik, hogy legyen egy őrmény étel is a gyűjteménybe. Kincsünk ilyen zöldet, de úgy jó elszórva így.
Az elkészült ételt fotózzák a 100 felcsíki receptet tartalmazó kiadványhoz. A fotó legalább annyira fontos egy ilyen jellegű könyv esetében, mint az írott szöveg. Van az ételnek is egy kompozíció, egy lelke, egy oldala, egy legszebb oldala, pont úgy, mint az embernél, hogy ezt meg kell mutatni. És úgy gondolom, hogy ez lehet, hogy nehezebb sokszor beállítani egy jó termékfotózás vagy egy ételt, mint egy embert. A felcsíki gyűjtést követően más régiókban is folytatja a munkát a kis csapat. Ezzel párhuzamosan szerkesztik a már összekészített könyveket is. Ahogy a márciusi gyűjtést befejezzük, úgy áprilisban fogok hozzáfogni a kézdiszékihez, ami már félig meddig meg van szerkesztve, mert konyhatechnológiai szempontból szükség is volt rá, egyébként is, de lett egy másik szerkesztőnk is. A Baróti Tortoma kiadó csapata 3 tagúra bővült Sejem Balázs Antóniával. A szerzők remélik, hogy a hamarosan boltokba kerülő receptkönyvek segítségére lesznek a háziasszonyoknak, ugyanakkor a férfias receptek által igazi kuriózumok fognak az asztalokra kerülni. Először tartanak könyvfesztivált és könyvvásárt Sepsiszentgyörgyön. A Sepsi Book rendezvény helyszíne a Sepsi Aréna lesz május 26-a és 29-e között, mottója pedig lapoz élményt. Talán tudják, hogy itt Budapesten elmarad az ünnepi könyvfesztivál szervezési okok miatt, és tulajdonképpen Sepsiszentgyörgy azt vállalta, hogy májusban az egész magyar könyves világ fővárosa lesz. Már csak ezért is várom, hogy ott lehessek. Nyári Krisztián író videó üzenetben jelentkezett be a Sepsi Book beharangozó sajtótájékoztatóján. Mellette többek között olyan jeles vendégek is megjelennek majd a rendezvényen, mint Bereményi Géza, Vida Gábor, Cserna Szabó András, Krusovszki Dénes. 30 kiadó, 24 stand, irodalmi kávéház, gyermekmegőrző és számos irodalmi, zenei és interaktív program várja majd a látogatókat. Szonda Szabolcs programigazgató, a Bot Péter megyei könyvtár igazgatója több szempontból is fontosnak tartotta egy ilyen esemény megszervezését. Hogy mindig fontos az olvasás iránti érdeklődés, kíváncsiság fenntartása, sőt az olvasói utánpótlás biztosítása, ezért is gondoltuk úgy, hogy a rendezvény programjában egy hangsúlyos, kiemelt vonulat lesz a gyermek- és ifjúsági irodalom, mint együttes, vagy mint egész. A 4 napos program sorozatra a belépés ingyenes, és minden korosztálynak kínál majd érdekességet. A gyerekeknek interaktív, verses-mesés foglalkozásokat, koncerteket, kreatív gyermekmegőrzőt, az idősebbeket pedig az irodalmi programok mellett zenei érdekességek, sőt, gasztronómiai események is várják. A zenei programot olyan koncepció alapján szerveztük, hogy mindenképp szólítsunk meg minél szélesebb réteget, tehát szóljon a gyerekekhez, a tinikhez, a felnőttekhez, de akár az idősebb generációhoz is. És ez volt ugye a szempont, hogy esténként a sok könyvbemutató meg írólasó találkozó után legyen egy zenei rész is, ami egy kicsit lazább, ami segít kikapcsolni, és ugye átrendeződni a következő napra. A sepsiszentgyörgyiek ingyenes tömegközlekedéssel vagy kis vonattal is kijuthatnak majd az arénához, de a szervezők nem csak a városból, hanem a teljes Kovászna megyéből, sőt a környező megyékből is várják majd a látogatókat. A Sepsi Szík nyerte az alapszakaszt, sporttal folytatjuk. A női kosárlabdabajnokság alapszakaszának utolsó fordulójában Marosvásárhelyi Szíriusz, Sepsiszentgyörgy és Sepsi Szík mérkőzést rendeztek. Noha Szíriusznak lett volna inkább szüksége a pontokra, a Sepsi Szík nagyobb játéktudása érvényesült. Túl kemény ellenfélnek bizonyult a Sepsi Szík a Marosvásárhelyi Szíriusz számára a női kosárlabda bajnokság alapszakaszának utolsó fordulójában. Noha a házigazdák sokáig tartották a szoros eredményt, az utolsó 10 percben a szentgyörgyiek 3 pontos dobásai ellen nem volt esélyük. Szerintem a csapatunk mindent oda tett és nagyon jól teljesített. Voltak pár hibáink, amin lehet még csiszolni, de ez normális a sportban.
az ellenfél is nagyon jól játszott, gratulálunk nekik is. A Sirius a héten új játékost igazolt az ukrán Veronika Ljubinec személyében. A családjával a háború elől Kijevből Lengyelországba menekült ukrán válogatott elmondta, hatalmas lehetősége számára. A csapat már az első pillanattól támogatja őt. Three weeks ago was very hard because I had the game in Poland. 3 hete nagyon nehéz volt az egész, mivel épp Lengyelországban játszottam, de most már elfogadtam, hogy mindez megtörtént. Játszanom kell, mert játék közben nem gondolok a történtekre, nem gondolok arra, hogy az emberek meghalnak. Most már jobban érzem magam. A sepsi szék végül 81-52 arányban nyerte a meccset, és ezzel megszerezte az első helyet az alapszakaszban, míg a Sirius a 6. helyen végzett. A rájátszás március 28-án kezdődik. A sepsi szék a 8. helyezett kolozsvári U-val, a marosvásárhelyi csapat pedig a 3. helyezett aradi FCC ellen játszik 2 győzelemig tartó sorozatban. Ez volt a híradó. Kollégáim nevében is köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!